Sziasztok gyerekek, Morph azok. Új játék, hát könnyűn. Mi? Felőlem? Hát most az pályánként fogunk haladni. Most a tutorial pályát fogom megcsinálni. Megpróbálom az összes mellékküldetést, és... Mi? Ugye? Általában nem lesznek több 10 részesek. 10 percesek, de... lehet olyan, ami második rész zárójában 1 perc. This is Dr. Helena Rosenthal of the IAS research team stationed on the Link Shannon. Most nem a történetet fogok végigjátszani. Jó, skifis lövöldözős játék. Hey, Nomad, you still with us? Okay, listen up, gentlemen. Intel reports a significant military presence on the island. We have the... See you guys at the LZ! Ott is leszünk majd, de nem most. So, JSOC's got us chasing archaeologists now? Yeah, this'll be a cakewalk. I've heard of this guy. He must have found something big to buy all of this heat. Whatever. $50 says this Rosenthal ain't the real reason we're here. Lock it up, team. Stay focused. We got limited intel going in. Opcom's being moved to the USS Constitution. Till they're 5x5, we're on our own. Shoot toward my command! Külső nézet. What the hell? Did you see that? Nomad's hit. He lost his chute. My chute's gone! My damn chute is gone! I've got no man, no reserve. Keep it together, kid. You're over water. The suit should absorb the impact. Nomad, what's your status? I'm okay, but my HUD's scrambled. What the hell was that? I don't know, but you missed the LZ. Make your way to the beach. On my way. Did anyone hit the LZ? You guys are all over the place. Check in. Psycho here. Down and on the move. Just a step. See the LZ. Aztec, I have negative visual feed from your unit. Reporting. Aztec, report. Damn it. Prophet, I've made it to the beach. You hit the water pretty hard. Some of your suit functions are offline. Let me run a quick diagnostic. Your video feed is breaking up. I'm gonna try to recalibrate. All right, your suit checks out. You're back online. Ja. Still no word from Aztec. Nomad, rendezvous with Jester and head to Aztec's location. Check your objectives display. Bele. Soha nem lettem interakciós kaparitán. Make sure your silencer's attached. Careful, Nomad. Enemy There contact. he is. Incoming fire! I kill you! Bloody! Egyszer figyelsz, a fagyóval erős, de... Take him out! Shit! De nem ajánlom, hogy beszöldődözzetek. Az ellenfélnél van. Shit! Over there! Fire! Most pont. Fire! Ah!
Mi? Nem lehetne normálisan hallgatni, mert így nem hallgatom. Haj, de... Nem, csak azt akartam. Most tudok egyébként a későbbiek a felnőtt korodban nem lenne kedved foglalkozni környezetvédelemmel, Hát... ebbe az irányba, időjárás. Időjárás, ez nem érdekel. És hozzátartozik. És mire gondolsz? Köszönöm. Földtani lószarok, valami ilyesmi. Talán valami földtani. A környezetvédelem egyre nagyobb fókuszban van. Az is lehet, de... Hát, ja, lehet, hogy az jó ötlet, a környezetvédelem. És azon belül mire gondolsz? Hát azon belül, hogyha mit tudom én, megcsinálsz egy valami ilyesmi középiskolát, főiskolát, akkor utána majd tudsz tesztokosodni esetleg, hogyha annyira bejön ez a munka. Én csak azért mondom, hogy mert ez is egy lehetőség. Oké. Mert engem mindenképpen rá akartak beszélni gyerekkoromban, vízellátás, szennyvíztisztítás, környezetvédelem és társai, csak nekem nem jött be. Miért nem? Nem tudom, mert nekem más a beállítottságom, tehát én emberek között akartam mindig is lenni, emberekkel foglalkozni, de nem tanárként vagy pedagógusként, mert nekem azért volt jó a vendéglátó, én vendéglátós akartam. Nekem ahhoz volt a fontos. Csak az baj, hogy nálam nem igazán látom, hogy mi lenne jó. Ezt most jöttem vissza. Hát... Különösebben a... Aztán a matematika az kellene is. Természet, biológia, fizika, ezek kellenek azért oda. Mi kell oda? A... Matematika? Matematika, fizika, természet, majd bejön egy kicsit a kémia is hozzá, földrajz. És hogy néztem, hogy ezek azért nagyjából megvannak. Ja. Meg egyébként azt mondta tanárnéni is, amilyen Zsuzsa. Most én se tudom fejből. Gyarmatidő, Vagy valami hasonló, ugye? hogy nagyon ügyes ezek. Ott a tévé. És rigyek oda, azt nézem azt. Nem. Abban nagyon könnyű volt tanulni, még nem jártam annyira iskolába. Most is tanulhatnál egyébként abból, hogyha elég. Töriből is nagyon sok mindent meg tudnál tanulni. Így is ügyes vagy. Töriből is. Azért, mert olyan néhány évvel előre vagyok haladva, mert van tévénk. És Nekem tudományos most már néhány csatornákat. évvel le leszel maradva, mert állandóan a gép előtt. Ja. Egyébként neked olyan a fejed, mint a szivacs, tehát ha valamire odafigyelsz, akkor az magadhoz. Mint a vizet. Igen, tehát ezért nem értem én sem, megfelelő Zsuzsa sem, mondta, hogy feleltem, Egyáltalán. lazán folyamatosan a közi arcába vágott, hogy te nem tanultál a funkcióiból. Ezt még is tudom. Én értem. Hát de mert a nem érdekel az angol. Akkor lehet, hogy már más világ lesz. Igen, és csak angolul fognak beszélni, basszok. A te gyereket a nyakamra ráteszem, hogy meg fog tanulni magyarul, de hogy iskolában már javarészben angolul fogják tanulni a dolgokat, az is biztos. Biztos, hogy akkor nem írhatom be iskolába. De Hát nem. Magyar vagyok, tanítsa magyarul. Magyar vagyok, tanítsa magyarul. Ja, csak fele annyi jogom nincs, mint egy németnek.